Why do I leave? Miért megyek el? Why do I leave? Miért megyek el? Why do you leave? Miért mész el? Why do you leave? Miért mész el? Why does he leave? Miért megy el? Why does he leave? Miért megy el? Why does she leave? Miért megy el? Why does she leave? Miért megy el? Why does it leave? Miért megy el? Why does it leave? Miért megy el? Why do we leave? Miért megyünk el? Why do we leave? Miért megyünk el? Why do you leave? Miért mentek el? Why do you leave? Miért mentek el? Why do they leave? Miért mennek el? Why do they leave? Miért mennek el? Why does Anna leave? Miért megy el Anna? Why does Anna leave? Miért megy el Anna? Why does the man leave? Miért megy el a férfi? Why does the man leave? Miért megy el a férfi? Why do the women leave? Miért mennek el a nők? Why do the women leave? Miért mennek el a nők? Miért megyek el? Miért mész el? Miért megy el? Miért megy el? Miért megy el? Miért megyünk el? Miért mentek el? Miért mennek el? Miért megy el Anna? Miért megy el a férfi? Miért mennek el a nők?